Magyarpolányon jártunk egy gáztartály felújítással foglalkozó cég telephelyén. Ezen a területen használták az Agrohoftól vásárolt Ardenburg Zeta M 1850 hidrotípusú függőleges tengelyű szárzúzót. Az úzó meghajtásához 55-90 liter per perces hidraulika olajnyomásra van szükség, ami meghajt egy háromágú késtartó tengelyt. Az úzó össztömege megközelíti a 600 kg-ot. Ennek a gépnek a munkaszélessége 1850 mm, de megtalálható még egy kisebb, 1550 mm-es munkaszélességben is. Hatékony és praktikus. Azoknak a bobcat tulajdonosoknak, akiknek keményebb zöld terület karbantartást kell végezniük. A cserélhető edzett kések, amelyeknek anyagvastagsága 12 mm, felelnek a sima, egyenletes vágásért. Ideális eszköz lehet kis- és középvállalkozásoknak, valamint önkormányzatoknak. További információért keressétek az értékesítő kollégákat, vagy látogassátok meg a weboldalunkat, a www.agrohof.com-ot. Ne felejtsetek el feliratkozni sem, illetve nyomjátok meg a csengőt, hogy a lehető leghamarabb értesüljetek az új tartalmainkról.